Jó reggelt, szép napot mindenkinek! Itt vagyunk Okada Sensei otthonában, és az egyik mai főszereplőnk a macskája Ten-chan. Ten azaz 10, és volt korábban egy 9 is. Úgyhogy ő most a 10. macska, akivel itt találkozunk. Sziasztok, szép napot mindenkinek! Korábban egy 9 is. Úgyhogy amíg összegyűltök, addig egy kicsit körbe mutatok. Ó, Ten-chan ide is fordult a hangra, és utána pedig megismerkedünk Okada Sensei-jel. Ahogy szoktuk, ha van kép és van hang is, kérlek jelezzetek vissza. Jó reggelt Péternek, Anikónak, Erának. Sziasztok! Kis időjárás jelentés, ma minden volt. Kezdődött hóviharral, ami nem volt megjósolva, volt eső, 5 perce megint havazott, úgyhogy nem tudom, mire kijutunk Okada Sensei bemutatójára, milyen idő lesz egyébként. Jó reggelt Andreának is, Ritának is, Katalinnak is, sziasztok! Közben én is köszöntelek titeket, és utána kezdhetjük is a mai napunkat. Sziasztok, sziasztok! Szép napot mindenkinek! Üdvözlök mindenkit, kivételesen nem Kiotóból, hanem Maizuruból, ahol Okada Sensei él. Ez Kiotótól északra van, nagyjából 1,5 óra busszal, egészen fönt vagyunk a tengerparton. Ha valakivel nem találkoztam volna, én Szabó Renáta vagyok, a kiotói mindennapok egyik fele, és mi vagyunk azok, akiket már ugye évek óta sétálunk együtt, és hozunk nektek izgalmas információkat. És ma az a szerencse ért minket, hogy Okada Senseit meglátogathatjuk otthonában, úgyhogy tegyük is meg ezt együtt. A séta alatt nyugodtan írjatok, kommenteljetek, igyekszem figyelni, és a végén csinálunk egy kérdez-felelek részt is, tehát ha valamit nem láttam volna menet közben, akkor a végén föl lehet tenni a kérdéseket. Aki pedig később nézi vissza, semmi probléma, utólag is tudunk kérdezni Okada mestertől, úgyhogy majd különleges sétára lehet számítani. Hajrá, sétára fel! Akkor hadd mutassam be nektek Okada mestert, aki itt ül az asztal túloldalán. Konnichiwa Sensei, nice to meet you. Hi. Thank you very much for accepting our invite today. Hi. I think it's me and also everyone is really excited to meet you today. So thank you so much for this opportunity. And let me introduce you another people here. Yeah, konnichiwa. Hello. A mai napon nem csak Okada Sensei-el ismerkedünk meg, hanem a mai idegenvezetőm, a másik úr, akivel találkozhattok, és itt van még Okada-sannak a kedves felesége is. Konnichiwa! Yoroshiku onegai shimasu. Amivel kezdhetnénk, megkérdezem Okada-sant, hogy annyi néven emlegetik, mint Utolsó szamuráj, Joe-san, Okada Sensei, vajon melyik, ami igazán közel áll a szívéhez? So I was thinking first to ask you that you have many names, like The Last Samurai, Okada Sensei, Joe-san, Joe-sama, sometimes I hear this. Which one is the most better for you, most favorite of you? Which one do you prefer? Samurai Okada. Samurai Okada. Na, akkor Joe Samát innentől kezdve Okada szamurájnak lehet hívni, az a kedvenc elnevezése. És itt van még mellettünk, ismeritek valószínűleg a Dragon Ball animet. A kedves guide-unktól kapta ajándékba egyébként ezt a képet. Arra gondoltam, hogy először Okada Senseit kérdezzük kicsit az életéről, és utána tart nekünk egy kis bemutatót. So, maybe we can start a little bit about yourself. So, if you can introduce yourself, a little bit about your life and what are you doing, it would be fantastic. はい。こんにちは。
good day. Szép napot mindenkinek! This is my great pleasure to introduce Japan and myself to you. Nagyon örülök a találkozásnak, és nagyon megtisztelő, és örülök neki, hogy bemutathatom magamat és Japánt nektek. If I am true samurai, which is 200 years or more old time, it needs 1 month to meet you over there. But now it's in a minute. Thank you. Hogyha ugye igazi szamurájkorban lennénk, akkor most nagyjából 1 óra lenne elérni egymást, ugye itt Kioton belül, de így rögtön tudunk találkozni az internet segítségével, úgyhogy ez egy nagyon jó alkalom erre. If you are in Japan 100 or 300 years ago, 1 out of 6 Japanese were samurai. And the others are farmer, businessmen, and etc. Because whole Japan were divided into many sections and occupy that section as your country. So we had more than 50 small countries in Japan. Ha visszamennénk az időben, úgy tudnátok elképzelni, hogy a Japán nem volt egységes ország, hanem olyan, mintha 50 kicsi országból állt volna. És ez az 50 kicsi ország nagyjából a népességnek az 1/6, az egyébként szamuráj volt akkoriban. Úgyhogy így lehet elképzelni, hogy akkor még nem volt ugye egységes az ország. Közben csak néha körbe mutatok, miközben tolmácsolom a mester szavait. And sometimes you fight with a neighboring country and become bigger and bigger. Finally, the strongest samurai warlord wait for the emperors to be called shogun, like a president. But Japan has a emperor system on top who decide the name who becomes shogun. We had 5 shogun in our 1000 years of history. Ugye régen a harcokkal a szamuráj urak tudták megnövelni a területüket, de nem csak, hogy megnövelték, hanem utána vártak az emperor, a császárnak a döntésére, hogy esetleg nagyobb rangba helyezi őket, például ők lennének a sógunok. Az egész történelemben igazából 5 sógunátussal lehet találkozni, vagy 5 sógun volt. So during the samurai time, the most important is to protect your area and to be stronger. So develop the technique of fighting. Without guns or anything else we didn't have for a long time. So all you can do is use your samurai sword. Úgyhogy akkoriban ugye a legfontosabb volt, hogy meg kell védeni a területünket, és akkoriban még nem használtak ágyút vagy puskát, hanem a legfontosabb eszköz a kard volt, úgyhogy annak a forgatása, a kard technika volt a legfontosabb. And if you have no weapon now, at that time, use your hands. That is judo or aikido, something like that. And also a stick of the board can be a weapon too. So they developed the technique of fighting. És ha nem volt kardod, akkor azt használtad, amit csak lehetett, azaz lehet, hogy egy fa botot, vagy éppen a puszta kezedet, így különböző technikák fejlődtek ki az idők folyamán. Közben megmutatom Tencsennek is a technikáját, aki leginkább a pihenéssel harcol a területe védelmezéséért. Tencsen is fighting really hard for protecting her own. So the samurai had to
learn and become stronger. Nowadays, no more fighting amongst the Japanese, but still it's excellent martial art to train yourself with katana or without any weapon. We still practice, and I found that my technique is not used by other famous samurai technique, which is very simple, but foreign visitors like to know the special technique of katana sword, which is cutting the apple in the air. Ugye manapság természetesen már Japánban sem harcolunk szamuráj módon, de attól még mindenkinek fontos az, hogy tulajdonképpen megőrizze, úgyhogy Sensei is, mint egy gyakorlás természetesen használja a kardját, és van egy speciális technikája, ezért mutatom az almákat, amit ő fejlesztett ki, hogy feldobás közben elvágja az almát, úgyhogy ezt megpróbálja ma is nekünk majd 94 évesen megmutatni. So after all the 45 years of my practice of other technique of a sword, I finalized my specialty is apple cutting, which Guinness World Record adapted to be a competitive item in the world. And the two Americans came to see me and learned, became the number one, and printed in the Guinness World Book. Yes. A mester 45 évig gyakorolt, és tulajdonképpen ez alatt az idő alatt fejlesztette ki a speciális technikáját, és az almavágásnak a technikája az egyébként bekerült a Guinness World Record kategóriába is, és két amerikai tanítványa, akik be is kerültek a Guinness World Record közé ezzel a különleges technikával. So after all, I am rather well known in the world. Last year, 6 large organizations of photography came to film myself. Úgyhogy tulajdonképpen ezáltal nagyon híressé vált a világban, csak az utóbbi időben 6 különböző tévétársaság jött, például a Netflixen is most megy egy sorozat, amiben benne van Okada Sensei. One of them was Netflix. Így van, az egyik ugye a Netflix, amit említettem. And the other one is National Geographic. A másik a National Geographic csatornán fog menni. And one of the London world famous photographer took me in samurai armor. És ez róla készült fotó, eredeti szamuráj páncélban. Kakkoi, nagyon, nagyon jól néz ki rajta a mester. Arigatou gozaimasu. So I live here 120 kilometers away from Kyoto, Japan's capital, for a long time, and the best city to come and see, where she lives too. Úgyhogy a mester ugye 120 kilométerre északra él Kiotótól, ami, ahogy ő mondja, még ugye mindig a Japánnak a fővárosa, központja, és az egyik legjobb város, azt hiszem ehhez csatlakozhatunk. So my main business now is to meet the tourists and explain and watch, take them to the historical sites and explain, but plus Japanese samurai art of fighting. Úgyhogy mostanában 2 dologgal foglalkozik mester, egyrészt turistákat viszel a szamurájokhoz kötött területekre, másrészt pedig ugye a szamurájokhoz köthető kultúrát és művészetet terjeszti.
However, it took 45 years to be like this, and I don't have much more century to live longer. De hát ugye 45 évbe telt, és nem biztos, hogy van még ennyi, hogy tovább legyen, na de hogy biztos, hogy legyen, nézzük meg még a Senseinek az irodáját is, hogy honnan is csinálja mindezt. So, could you please also show your office where you organize all of these activity? Oh, my So, office? yeah. Okay. Before that, Okay. I like to inform the spirit of samurai or code of samurai to keep him as a real samurai. We have no occupation of samurai, but like to be called, he is a man like samurai. Mielőtt átmennénk az irodájába, még szeretne a szamuráj lélekről beszélni, azaz, hogy valakit, ha ugyan már a szamurájoknak úgymond vége, tehát nem létezik ez a kaszt vagy megjelölés, de azért még mondják azt, hogy ő olyan, mint egy szamuráj. Jövök. The several important items to be spiritually samurai is a justice, Ezek szükségesek ahhoz, hogy valaki lélekben is szamuráj legyen. Igazságtudat, self-discipline, önkontroll, loyalty, hűség, bravery, bátorság, mercy, könyörület, humility, alázat, and Time. what's this? Maybe in English it's Okay. the feeling of the time. Magyarul pedig azt mondhatnánk, hogy a korszellem, vagy a korérzése. So my philosophy is based on these only two items: to be sincere and to be effort, work hard, and to be sincere. Úgyhogy a mesternek igazából két fontos tanítása van ezzel kapcsolatban, hogy legyünk őszinték, és tegyük bele, amit beletehetünk, azaz jó értelemben tegyük meg az erőfeszítést, amire szükség van. So my little, maybe smallest office in the world. Nézzük meg talán a világ legkisebb irodáját, amit rögtön a nappaliból nyílik. Méghozzá egy norán, azaz ugye egy kis függöny választja el, hogy mutatom meg azt is. Ugye nem lehet rögtön a nappaliból belátni, ugye ez is egy japán szokás ennek a függönynek a használata. Így norán desu ne. Konnichiwa, sensei. Come on in. Beléptünk My computer a mester irodájába. and printer Van számítógépe, and mint egy modern szamurájnak. appointment of the work for this month and the next month. Ez pedig a beosztása erre a hónapra és a következő hónapra. Itt körbeveszi őket a különböző csapatoknak és programoknak a beosztása. And also I'm writing my life story of 94 years. So very busy, but I'm working very hard. És a mester most a saját könyvén dolgozik, az egész élete összefoglalóján, ugye ezt már beharangoztam nektek, úgyhogy ez bizony igen kevés munka. Hadd mutassak még valamit, ami nem minden nap van jelen az office-okban. Not everyone has a sword in their office, right? In America, most of the house has something weapon, you know, the shotgun or Yes. pistol, and not many house in Japan has sword, but my occupation, I need katana sword. Igen, ugye Amerikában lehet, hogy sok helyen van fegyver a házban, mint pisztoly, de Japánban már nem annyira szokás otthon kardot tartani, de hát ez a mesternek a munkahelyi kötelessége, úgymond. Közben erre kérdez, hogy szamurájok csak férfiak lehetnek-e, megkérdezzük. So, we received a question about samurai.
So only man can be samurai, or woman can also be samurai? Practically in Japan, we have no occupation of samurai, abandoned in 1868. Yes. But you can engage in profession of teaching samurai arts. And what about in the past? So what about in the past? In the past, There was there are over 100 years or more. 15% of Japanese were samurai. and where only man or woman can only be also samurai. A woman was 2%, I think. 2%. But can join the battle if she learns enough. I see. But it's not compulsory. But the boys had to learn and fight. A helyzet a hölgyekkel kapcsolatban, hogy nagyjából 2%-a a szamurájoknak lehetett nő körülbelül régen. A nőknek nem volt kötelező, tehát ők dönthettek úgy, hogy tanulnak és harcolnak, míg a férfiaknak ez kötelező volt. És ugye manapság már nincsen szamurájság, tehát hogy nincsenek ilyen szabályok, a tanításba, a harcművészetbe bárki becsatlakozhat. Mondom közben, hogy dicséritek a mestert. So the viewers, I'm writing to you that you look so healthy, you look so nice, that they are really happy to see you in this good house. Sensei is örül neki. This is a really nice office. So many things inside. And see my wife's poem. Megmutatja nekünk a felesége versét. Haiku. We have many literature, poem to learn as a hobby. The school may teach part of it, but it's based on private study. Haiku is the shortest poem in the world, limited to the number of the words to use. And this is one of the samples that special painter found very good item. Ugye az iskolában természetesen itt is tanulnak irodalmat, de utána ez sokaknak, mint egy hobbi megmarad. Úgyhogy ez egy haiku, amit itt láthattok. Ugye a haikunak megvan a saját formája, hogy mennyi szó, illetve szótag szerepelhet benne. Explaining the moment of your being in the forest. Ez a haiku azt a pillanatot örökíti meg, amikor bent vagyunk az erdőben. And walking out of the forest, you see a beautiful beach. És amikor kiérünk az erdőből, akkor egy gyönyörű tengerpartot látunk. So why not you run and enjoy? Úgyhogy miért is ne futnánk be a tengerbe, és örülnénk neki? Japanese calligraphy need a long time to practice. This is one of the best teachers. Ugye a japán kalligráfia az bizony sokáig tart, amíg az ember elsajátítja, úgyhogy a haikuk írása az egyik legjobb verzió. Nihongo de mo dekimasu ka, kono haiku wa. Yomu no? Yomde ura? Megkértem, hogy japánul is olvassák föl nekünk. Hai. Shunrin o nukete nami uchi giwa hashiru. Szugoj. Remélem lehetett hallani. この際っていうのがね、やっぱり波打ち際を走るっていうのはちょっとこうなんていうんですかね、普通ちょっとこう際どいところを走るっていう、そうですね。Ugye ez az a pillanat, amikor kiérünk egy sötét helyből igazából egy világosra, megnyílik előttünk a pillanat és a jövő. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu.
So, let's move out a little bit now. Oh, or I think how about there is that? no snow. There is no snow, maybe. Yeah. Úgy tűnik, hogy nem少し havazik, 休憩して。 úgyhogy lassan kimehetünk. Everyone is saying thank you so much for reading. この読み方はとても素晴らしいと思いました。皆さん、ありがとうございます。そう、読み方ね、違うの。そうですね、違うですよ。Na, akkor kicsit kivonulunk ide az előtérbe, a szabadba, és megnézzük egy kicsit a külvilágot is a mesterrel együtt. Amíg készülődik, kicsit körbe mutatok itt a nappaliban. Ez a nappali minden csak nem minimalista リンゴを egyébként. 運んでくれるかな。 Hozzák nekünk az almákat is. Egyébként, mint a mester mondta, ez a ház, ahova Mit- beköltöztek, ez egy 10 éves ház, tehát nem olyan régi. És modellház volt, az azt jelenti, hogy egy házépítő ugye fölépít egy házat, és utána többen 大根 megnézik, 一つ。 és az alapján Na, na jó. döntenek, hogy vesznek attól az építőtől. Úgyhogy az ilyen modellházakhoz egyébként olcsóbban hozzá lehet jutni, úgyhogy jó üzletet kötött a mester, és megvették ezt a modellházat itt Majzuruban. Szó, ikimásó, akkor menjünk kifelé. Eszter közben kiszúrta, hogy vittem szakácskönyvet, így van, egy Japánban élő magyar hölgy írt egy magyar szakácskönyvet, és elhoztam ajándékba. Úgyhogy most kimegyünk, és hát nem tudom, hányan tudnánk megtenni ezt 94 évesen. Nem csak azt, hogy daijoubu desu, nem csak azt, hogy egyáltalán ilyen egészségesek vagyunk, hanem hogy így forgassunk kardot. Hogy ahol vagyunk, az Maizuru, ugye északi része Kiotónak, nem messze egyébként a tengerparttól, és az ott szemben egyébként a mesternek a kis farmja vagy kertje. Kicsit várok, hogy az internet kapcsolat is utolérjen minket. Körbe mutatok. Hát az idő nem nagyon meleg, szerintem ha 3 fok lehet, akkor sokat mondok, de mindenki nagyon küzd. Itt vannak a hűséges segédek is, elhozták a zöldségeket és a gyümölcsöket, amiket a mester rendszeresen kettévág. Próbálok elállni az útból egy kicsit. Közben nézzük meg az előkészületet.本当にしょうがねえな。Ugye a kimonónak bő ujja van, ne akadjon bele a kard, ezt fel kell kötni. 前の敵を切る場合はこうする。 Ez az előre で、 támadás. 血振りをして納刀をする。 Utána lerázzuk a vért és eltesszük 後ろ a の敵 kardot. はこうする。 Hátsó ellenfél, そして納刀をする。
侍の敵が1、2、3、4、5人おる 5 場合は ellenfél 逃 körbevesz. げます。 Akkor az egyik, hogy elfuthatunk, ha ilyen sokan körbevesznek. それではちょっと大根の下持ってみ。 Vagy pedig vállaljuk Gyaku- a kihívást. そこでじっとしとけよ。じっとこれ切りますよ。 Na, はい終わり。安 ez 全。 villámgyors volt. Szúgolj, koravá, to te mohaja katta, de szúgolj. それでは掘ってください。掘ってください。おい待ってよ、あ De と nem まるで。 biztos, hogy rögtön sikerülni fog az alma, de drukkolunk. Ó, szugolj! はい次。おおはい次。おおストライクアウトやな。はいもう一回。そこから掘ってちょうだい。 Nem semmi az a helyzet. Ó, szugolj! ありがとう。 Arigatou gozaimashita! Hát ez fantasztikus. Én a közelébe se lennék az almának. Szugolj, yokatta! I will be impossible to do it like the sensei. 40年。 40 年. Csak 40 év gyakorlás. Nézzük meg az almákat, hogy mennyire elvágta. これなんか真ん中切れてる。 Szó de ezt Hol ne. akarod? Nézzétek csak, micsoda egyenesen vágta el. よく切れたね。あの畑は Misete mo ii desu ka? このリンゴを見せてもいいもう で ちょっ す と か? クロスアップ。 Ha megnézitek, nagyon tiszta, egyenes vágás, fantasztikus. ちゃんと後でリンゴジュースにして食べるね。 Később majd almalé lesz belőle, úgyhogy semmi nem megy veszendőbe, ne aggódjatok. Arigatou gozaimasu. で仕事のない時はこの畑で僕がトレーニングをします。 Amikor éppen nem dolgozik, akkor itt szemben ez az ő kis farmja és kertje, itt szokott gyakorolni. Szó desu ne, sensei no ほうれん草とかナッパとか大根も作るし、それから今は豆があと2ヶ月でできますね。 Spenoltot szokott, akkor daikont, ezt az óriás retkát, valamikor édesburgonyát, úgyhogy ezt mind ő termeli a kis farmján. Minna váto, te most szubaras kattato itt imasta. Thank you so much. これが見れるんだから Csak ね közben, amit 今見てるんだ írtatok. から。 Szó desu ne. Vá. Sugoi, subarashi, sasuga sensei, kono commento ga arimasu. Arigatou gozaimasu. 皆さんによろしく。 Yeah. The I'm writing you are like a living legend. あとまたご質問をどうぞ。 Hai. Na, akkor kicsit menjünk be, mielőtt itt egyébként megfagyunk idekint, és ha van kérdésetek, akkor innentől kezdve nyugodtan írjatok, kommenteljetek, persze eddig is, és akkor megkérdezzük a mestertől. Anita kérdezi, hogy nézzük meg a kertet is. Sumimasen sensei, chotto mo kono niwa wa mo chikai de ii desu ka? Is it okay if we see もっと入るの？ そうですもっと行くの？ね。興味があります。はいはいはいはい。 Ahogy Anita szeretné, megnézzük egy kicsit. Így van, így legalább látunk egy kicsit a környező hétköznapi pillanatokból és vidékből is. És meg is kérdezzük mestert, hogy miért pont Maizuru-ban él, ugye? Miért nem Kiotóban például? Samurai sensei, why do you live in Maizuru and not in Kyoto, for example? ね、15年前、円が70円まで下がったの。ああ、なるほど。それでトゥーリストをストップしたの。だからもう引き上げなきゃしょうがない。Ugye korábban a
turistáknak tartott szamuráj bemutatókat, és volt egy nagy gazdasági változás Amerika-Japán között, úgyhogy elmaradtak. Úgyhogy tulajdonképpen nem volt miért Kiotóban maradnia. 今は150円でしょ、だからいけるんじゃないですかね。これを全部私が掘ってね作りましたね。 Ez az egész terület, ezt mind ő műveli egyébként, úgyhogy ő tartja fönt ezt a veteményes kertet. Wow, szugoj. これは何ですか? これビーンズ Beans. Aha. 豆 Mame, azaz babféle növekszik itt. それからあれは菊菜ね、サラダドレッシング、サラダベジタブル。 És salátának való is van itt. 後で写真見せますけども、この芋こんな大きな芋が取れる、知ってるでしょ。 Szóval, ね、 どのぐらいですか? このぐらい。後で写真本物写真見せま Mutat す。 nekünk később fotót, hogy tavaly mekkora édesburgonya termett itt, úgyhogy ezt majd bent megnézzük. Samoinano, de ikimásó. Igen, kicsit hideg van, úgyhogy most már akkor visszatérünk a házba. Hát nem minden nap láthatunk, azt hiszem, szamuráj öltözetben kertészkedni valakit. 鹿が来て食べる。 Az pedig a sika szarvasok ellen van, hogy amikor lejönnek a hegyről, akkor ne tudják fölfalni a terményt. Arewa negi ne. Negi, azaz hagymát is termel itt az árokparton. Eh, 3年前は、これ全体こんな草が生えてたの。 3 évvel ezelőtt ezt az egészet beültette. あれがタワーね。今日ダメだったね。見れなかったね。 少しだけ見えます。あ、そう。どんなタワーですか? どんなタワーですか, これは? タワーはエレベーターで全部見れるように。 Ott pedig egy szép kilátó van fönt, az egész környéket lehet látni. Azt meséli nekünk. はい、どうぞ。はい、すみません。お邪魔します. Ugye levetjük a cipőt az előszobában. Meg is mutatom. Daijoubu desu. Itt sorakoznak a cipők. A császári pár, ugye nemrég volt a lányok ünnepe, úgyhogy az előszobában szoktak ugye mindig az adott időszakra vonatkozó díszeket kitenni. Penchan még mindig kedvesen élvezi a helyét. Na, akkor egy kicsit visszaülünk, és beszélgetünk még a mesterrel. Úgyhogy, ha bárkinek van kérdése hozzá, akkor most írjatok és kommenteljetek. もうあそこからハンガリー直接そうそうそう。Wi-Fi だの Wi-Fi? そうですね。インターネットで今も。インターナショナル Wi-Fi。インターナショナル Wi-Fi ですね。Yeah, 寒かったですね. Yeah, it was really cold outside. Dóra kérdezi, hogy a család oltára, az csak a bejárat dekorációja, tehát a családnak máshol szokott lenni az oltára, hogyha van. 着物、これがスカート。 A felső rész ugye a kimono, az alsó meg tulajdonképpen a szoknya, a hakama. それからコート。 Azt pedig föl lehet rávenni, felső kabát.
Ez az öltözet. And we can see a mon, an emblem. Is there any meaning of it? これは、昔は、50 warlord 大名 had their own design, and this one is a design for highest ranking samurai. Úgyhogy ezt régebben a szamuráj urak hordták, ez a jel, és attól függően, hogy ki melyik családhoz vagy klánhoz tartozott. No, sumimasen, csotto. Sumimasen. Csak közben elkezdek beszélgetni, és nem is hallom. Szugoj kora. Do you have also your own family? No. My samurai family was 120 years ago the lowest rank. Az ő, Only one short sword. az ő családja 120 évvel ezelőtt a legalacsonyabb rangú szamurájokhoz tartozott, úgyhogy egyetlen rövid kardjuk volt, úgyhogy nekik nem volt családi címerük ezáltal, emiatt a rang miatt. Közben nézem, hogy írtatok-e kardról. Ágnes kérdez a kardról, hogy megkérdezem. So, we received a question about your sword. Can you tell me about your katana? What should we know about your sword? Like, who made it, or how did you choose your own katana or your sword? It was most important long time ago. Now it's a item of admiration, of beauty, and to have your own steel sword, you need to register to the office, and the sword I used is made of zinc. Zinc. So no registration. I see. Az, hogy miből volt a kard, vagy ki készítette, az ugye korábban fontos volt, közben csak bemutatok a kis irodába, amikor még harcoltak. Manapság viszont az a szabály, hogy a valódi kardokat regisztrálni kell. Úgyhogy éppen ezért, hogy vihesse bárhova a kardját, például külföldre is, ezért az ő kardja nem acélból, hanem cinkből van az alapanyaga. Úgyhogy ezáltal viheti magával sok helyre. Közben megmutatom még a naptár is macskás. Ferenc kérdez az egészségéről, megkérdezzük. So, we received a question about your secret. What is your secret of your health? So how can it be you are so healthy, so energetic? Can you give us some advice about this? No secret, but I thank my parents. Nincs titok, hanem a szüleinek köszöni, azaz egyrészt genetika. And maybe great parents also. És talán a nagyszülők is hozzájárultak. Do you have any like daily routine or some food or some exercise or what you are doing? A breakfast based on Western style bread, egg, milk, very simple. A reggeli, azt mondja, nagyon egyszerű, nyugati típusú, azaz kenyér, tej, néha tojás. Úgyhogy a reggeliben nincs akkora titok. And lunch, many times we go to the market and buy the ready-made box lunch. Like bento. But my dinner need to be at least 100 gram of sashimi, Sashimi. the raw fish. Ebédre sokszor vesznek előre elkészített bentó boxot, ugye ebben 4-5 féle kis fogás van, de a legfontosabb a vacsora. A vacsora fontos, hogy sashimi legyen, azaz nyers hal, és abból legalább 10 deka. My daughter
Asana is not feeling well today, but she goes to the market by bicycle every day or almost every day to buy the special kind of sashimi, which is the cutting part of the fish, which is not straight, triangle or split, which is half the price. Good idea. ちょっと見せてごらん。 Minden nap a lánya asszana Jó, jó, biciklivel hát elmegy a létó, helyi létó. piacra, és onnan vesz halat. Na, Méghozzá játszunk ugye rá jó tenka. díleket Most szereti a ott lesz. mester, jó De üzletet, úgyhogy olyan modosír ez a vágást írónő, a vesznek rögtön. a halból, ami nem egyenesen van vágva, és ezáltal azok a darabok olcsóbbak. Mindjárt meg is mutatja nekünk a hűtőből. See? あーすごいこれは például ezt a halat is a Salmon, piacról van. the Lazat, kai shell, seashell, and színsál, the tuna, tuna, maybe, yeah, tonhal, tuna and other fish. és másfajta halak. Tehát Only különböző. 400 yen. És csak 350 yen az az egész. But the regular clean cut ones, double price. Hogyha ezek ilyen egyenesebben, szebben vágottak, akkor duplányibe kerül, úgyhogy ő erre So this esküszik is a helyi frozen? piacról. That we can eat. Igen, van, amit le is next day. fagyasztanak későbbre. はい、ありがとう。The Vá, szóval apple, közben kaptunk egy kis almát is, az is az egészség forrása. Közben nézem, miket kérdeztek. Zsófi kérdezi, hogy honnan jött az indítatás, hogy harcművész legyen. So the next question is like, why did you choose to become like a why did you choose to become like a samurai or like a martial art? So what was your motivation in this life choice? I wanted to entertain the visitors to Japan when I was 30 30. and study hard and got a government license. But after 10 years, the visitors to Japan said, "Where is the samurai? そうですね。 I want to see inside a Japanese house. I want to see how the automobile factories." So I made my own company after working 6 years for tourism. Let me translate. I made my company. Szóval 30 éves volt körülbelül, és ugye külföldiekkel foglalkozott, tehát szerette megmutatni Japánt a külföldieknek, és ekkor jött a gondolat, hogy hát külföldiek nem csak nézni szeretnének, hanem különböző kérdéseik is vannak. Például hol vannak a szamurájok, vagy milyen egy Toyota gyár például belülről, úgyhogy megalapította a saját cégét, hogy a külföldiekkel tudjon így foglalkozni. So I was only the first travel company introducing the way of living, visiting private homes for 20 years. For 20 years. Úgyhogy ő volt az első, aki ezzel a szemlélettel fogadta az embereket, mint amit itt is látunk, hogy elviszi őket otthonokba, és megmutatja a hétköznapi életet is, és beviszi az embereket a japánok hétköznapi életébe. And I asked the Nissan company to open the factory. És megkérte a Nissant, hogy engedjék be a gyárba őt és a turistákat. The last one is to visit a private home, which I talk to many people. So I made a tour, farmer's house, middle class house, and the tea house. Ó,
Úgyhogy igazából 20 évig csak ő foglalkozott azzal, hogy különböző ilyen hétköznapi helyekre elvitte a turistákat, itt az átlagemberek házába, vagy éppen te a házba, vagy úgymond középkategóriájú életet élő, jó értelmű vett életet élő embereknek a házába. So this was your motivation to show like the everyday Japan, not just the touristic side, and this is our motivation too, honestly, to show everyday Japan to Hungarian people and also outside world. Csak mondtam, hogy az ő motivációja és ugye a hétköznapok megmutatása, hogy a miénk is. Közben nézem, hogy miket kérdeztek. Zsike kérdező, hogy volt a polgári foglalkozása. So, before you were a tour guide, like it was your main job when you were younger? Please sit down. We can also sit down. I am writing my life story over 94 years now. Yeah, please. 180 pages. 180 Many pages. things to tell you. Az a helyzet, hogy erre nem tud egyszerűen válaszolni, most írja 180 oldalas könyvét, mert annyi mindent csinált az életében. When I was young, I was a driver, and then I became a tour guide. Oh, before tour guide, I was a driver. Először Tourist sofőr account. volt. And I met them and drive them. One rich American paid 6 months salary Ó. to take me to America. Szóval korábban sofőr volt, méghozzá külföldi utasokat vitt körbe Japánban, és egyszer egy korábbi amerikai utasak éppen 6 hónapnyi fizetést ajánlott fel neki, ha elmegy Amerikába. That was 65 years ago. 65, ez 65 évvel ezelőtt volt. And I applied Japanese government visa to America, passport America. Úgyhogy jelentkezett útlevélért és vízumért, ugye 65 évvel ezelőtt ez nem volt annyira egyszerű. Which was very difficult, but they gave me the passport, but the Ministry of Tourism signed. Ugye, ugyan megkapta az útlevelet, de tulajdonképpen kézzel aláírták neki, tehát kézzel állították ki az útlevelet, annyira ritkaság volt ez még akkor, tehát nem volt bevett folyamat erre. So I worked in America for this rich man to drive his Lincoln Continental for 9 months. Úgyhogy 9 hónapig dolgozott ennek az amerikai úriembernek, és az ő luxus autóját vezette Amerikában. So I worked daytime and went to night school because in America, I don't know now, but many universities invite non-American visitors to learn English. Úgyhogy nappal dolgozott, este pedig esti iskolába járt. Nem tudja, hogy most hogy van, de akkoriban divat volt Amerikában, hogy a külföldiek mehettek és tanulhattak angolul. So I took a special course, English Essential, Public Speaking and Typing. Úgyhogy ő angolul különböző tantárgyakat is tanult, például szónoklatot, tehát hogy emberek előtti beszédet, és tanult gépelni is, amit azt hiszem mostában nagyon hasznosíthat. So after 9 months, came back to Japan, I passed the government test. Úgyhogy 9 hónap után ugye visszajött Japánba, és sikerült levizsgáznia, ugye ehhez kellett az angol tudás, és sikeres idegenvezetői vizsgát tett. Other jobs before I become the tour guide was official fire marshal. Nem, még ezelőtt, mielőtt hivatalos idegenvezető lett, tulajdonképpen tűzoltóként is dolgozott.
in Amagasaki near Osaka is the 30 fire stations in Hyogo Prefecture. Amazakiban, tehát Kobe környékén, Hyogo prefektúrában dolgozott, és ott 30 tűzoltóállomás volt akkor. So I passed the exam. I become a captain of a baseball team. Úgyhogy amikor levizsgázott, akkor ő lett a baseball csapatnak a kapitánya. Az igen. And in 3 years, my fire station become the champion of 30 stations. Wow! Úgyhogy 3 éven belül az ő csapata lett a legjobb a 30 állomás között. So, that's why you have those baseball there. Oké, nézzétek, csak ezért is van itt a sok baseball labda, már elcsúsztunk tekintetünkkel korábban rajtuk. One of them is Szugoly. my son, Az egyik a fiáé, new one. az újabbik. Wow, szugoly. And American baseball team, Occupation Army, hear that we are the champion, and they ask 10 games. 10 games. Ugye akkoriban még az amerikaiak itt voltak Japánban, ugye elfoglalták Japánt, és hallottak róla, hogy milyen sikeres a csapata, úgyhogy kértek 10 játékot, tulajdonképpen kihívták őket. That was about 70 years ago. 70 years, ez nagyjából 70 évvel ezelőtt volt. And we did, I was a pitcher and batting, and we won 6 games out of 10. Úgyhogy a 10 játékból 6-ot megnyertek az amerikaiak ellen. Szugoly. Az nem semmi. Then they want another 10 games. Hát az amerikaiak nem hagyták annyiban, és nem visszavágót akartak még 10 játékot. But actually they did not come De végül nem jöttek el, because Korean War. mert elkezdődött a koreai háború, ugye erre nem került sor. Úgyhogy, so that's why you are the winner. Szóval, úgyhogy így, ahogy mondjuk, Okada Sensei csapata nyert, a visszavágó az elmaradt. Úgyhogy még tűzoltó is volt a korábban a szamurájság és az idegenvezetőség előtt. Közben nézem, milyen kérdésetek van még. Eszter kérdező, hogy kitől tanult. So, we received a question like, did you had any master or teacher? Did you had any teacher or master you learned, for example, sword fighting or any spiritual thing? So did you had any teacher or master? During the wartime, no English was taught. Ugye amikor a háborús időszak volt, akkor nem tanulhattak angolul. And after the war, I went to the fire station and got the driver license, which helped my other occupations to start. Ugye amikor a tűzoltóságra került, akkor letette a jogosítványt. So I had no teacher for English or driving. I went to a school, yes, of driving, but after that, I learned everything by myself. Úgyhogy igazából neki soha nem volt tanára, hanem mindent magától tanult. For my martial art, I started my own special show of Japanese martial art and the cultures, 90-minute show. Úgyhogy ő magától indított el például egy 90 perces show műsort, ami a szamurájokról és a japán kultúráról szólt. And I hired the swordman, 7th degree, but he did not cut anything, he chose just swinging. Úgyhogy felfogadott egy tulajdonképpen kardmestert, aki 7-es szintű volt, de ő például nem vágott át semmit, hanem előrántotta a kardját, és ilyen jellegű bemutatót tartott. 3 months later, the swordman
cut his own hand 3 hónappal később ez a mester elvágta a saját kezét véletlen. by mistake when he drew, Amikor ugye előrántotta a kardját, akkor belevágott a kezébe. and he quit. Úgyhogy tulajdonképpen ezzel kilépett. So I started to copy his work. Úgyhogy tulajdonképpen a mester elkezdte folytatni, amit az a mester elkezdett. So no teacher of many things. Úgyhogy nem volt külön tanára, hanem ő maga az, aki fejlesztette magát. We received a comment that they are really waiting for your book. They are really interested in your book and waiting for you to finish it. So please work on the book. That will tell almost everything that people wants to know. In English, half, and the Japanese half. Igen, nagyon igyekszik, hogy minden benne legyen, ami az embereket érdekli, és angolul és japánul is lesz a könyv. Közben Ágnes kérdezi, hogy mi a kedvenc könyvje, filmje. We received a question like, do you have a favorite book? Or do you have a favorite movie? Which maybe you can recommend also for the viewers, like your book or some movie you like. It is very difficult to recommend movies or books because everyone has different hobbies and likings. Igen, nehéz ugye javasolni, hiszen mindenki mást kedvel, más ízlése van. So nothing to recommend. Úgyhogy nem szeretnek kiemelni. Ez egyébként egy tipikusan japán válasz, tehát éppen ezért nem szoktuk nagyon megkérdezni, hogy van-e kedvencük, mert nem nagyon szokták kiemelni a többi közül, hogy mi az, amit szeretnek. Úgyhogy igen, a teáját sem tudom igazából ezáltal megkérdezni. Zsike kérdezi, hogy merre jártál a világban. So, one more question, like, did you travel outside of Japan? So you traveled to America. Did you travel any other country? 21 countries. 21 countries? 21 országban járt. Szóval. Europe and nothing in South Africa and Africa, but east so 21 countries. Asia and America 10 times. 10-szer is volt Amerikában. And, Afrikában nem járt. In where is that beautiful beaches? Ipanema, Brazil. Brazil was nice. Is, ott jól is érezte magát. And I cut watermelon on the Ipanema beach. És nem csak almát, hanem dinnyét is vágott az ottani partokon. Talán van is róla fotója, azt nézte. They will see many photos of that in my book. Úgyhogy erről majd sok-sok képet is láthattok majd. Sensei wa nani ka nomimono wa daijoubu desu ka? Do you want to drink something? Or it's fine? Speaking of drinking, my bad habit, my wife is very concerned. Concerned? Is alcohol. Hontó. Hát a mesternek a rossz szokása, amire a felesége aggódik is érte, az alkohol. Nande soka. I am a professional whiskey drinker. Ő professzionális whisky-ivó. What does it mean? Professional means drinking all the time. Drinking all the time. A professzionális whisky-ivás azt jelenti, hogy minden időben iszunk. Édesne. After 6 p.m. or after the no tour, I drink. I used to drink 8 glasses. Now 5 glasses. Azt hiszem, megtudtuk a mester titkát, tehát amikor a túra vége van, vagy éppen aznap nincsen munkája, akkor whisky. Régebben kb. 8 pohár viszkit megivott, mostanában csak 5-öt. Úgyhogy megvan, azt hiszem, a kedvence is, és hogy mi is a titka a hosszú életének.
Sugoi kore wa? Nihon no whisky desu ka? Both. Both, mindenféle, nem csak Az japán az. whiskyt iszik. Na, meg is láthatjuk. Sugoi. 100 bottles a year. 100 üveggel egy év alatt. Sugoi kore wa? Still okay. Still okay. És még mindig nagyon egészségesnek érzi magát tőle. Na, még van egy kérdésre időnk, úgyhogy megnézem még, hogy van-e kérdésetek. Oh. So, nowadays there is a new movie called Shogun. It started maybe on a Disney Plus. Do you know maybe this movie? It has another version, maybe 40 years ago. It was written by an American author. I saw. I watched it. And what was your impression about Oh, that one was very good. You can't really tell 100% the true stories, but that one took maybe half of the stories based on the history. Conversation, how can you copy? But Yeah. They create the sentences, which Yeah. was nice. Ugye a régebbi Shogunt látta ő is, és ugye nem lehet mindig 100%-osan a történelmet vagy az igazságot írni. Ez ugye a fele-felében, de neki jó benyomása volt, és tetszett. Tetszett neki. Szóval. So, Maybe in the near future they kill each other, but all survive. igen, talán a közeljövőben ugye mindenki megöli egymást, vagy éppen ugye túlélik azt a helyzetet. Relive or something. So finally, do you have some message or something you would like to share with Hungarian people as a goodbye, like some wisdom from your long life? Úgyhogy van-e bármi, amit a mester meg szeretne osztani velünk még búcsúként az életéből? I am very lucky to meet Renata because she brought this program. Without it, I couldn't see you. Azt mondja, hogy nagyon szerencsésnek érzi magát, hogy ugye találkozhattunk, mert enélkül veletek nem találkozhatott volna. I don't know if other countries are doing this, but this is very important exchange of your goodwill and knowledge and something else through this true interview. Hogy nem tudja, hogy más országok csinálják-e, de nagyon fontosnak tartja ezt a fajta kulturális találkozót és gondolatcserét, hogy ezáltal megismerhetjük jobban egymást. Thank you so much for today, Sensei. I feel also myself really lucky to meet you and also for your family. Thank you so much for giving some space and time for us. So we really appreciate me and also the Hungarian viewers. Úgyhogy mi is nagyon szépen köszönjük, hogy itt lehettünk. Honton arigatou gozaimasu, kihova. In Buddhism or in my philosophy, both hands together means a few things. First, leftist, rightist, meet. Allow each other. And also no weapon. No weapon. Like a Western So-so. gunfighter, pistol, shake hands. So, az ő buddhista filozófiájában, amikor összeteszi a kezét, az több dolgot is jelent. A bal oldal és a jobb oldal középen, békében találkoznak egymással egyrészt, másrészt pedig azt, hogy békében vagyunk, nincs fegyver a kezünkben, úgyhogy a békének is a kifejezője. And I agree to Western custom of shaking hands. In samurai time, it took maybe 2 years or 3 years before you can shake hands with some young lady.
Ugye ő tartja a készfogás szokását, de régebben a szamuráj időszakban ez nem volt egyáltalán, és akár több évbe kerülhetett, míg mondjuk egy fiatal hölgynek egyetem, aki megfogta a kezét. Westerners are smart to get in touch with the ladies. Úgyhogy a nyugatiak jól csinálják, hogy hamarabb megérinthetik a hölgyeket. Szugolj. Anyway, we should do anything to keep our safety and the lucky and the happy life together. Úgyhogy tegyünk meg mindent azért, hogy közösen megtarthatjuk a békességet és a boldog életet, talán a viszkivel. Also with whiskey together. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu, thank you. Thank you so much, köszönjük Excellent. szépen, hogy Excellent. elbúcsúzunk. Arigatou gozaimasu. 本当、あと5分しか残ってないよ。 I am also saying goodbye to the viewers. I Akkor see. én is elbúcsúzom tőletek, nagyon köszönöm a mai részvételt és a közös sétát, és ha bármi kérdésetek van még, vagy esetleg nem láttam volna menet közben, akkor utólag arra válaszolunk, illetve megkérdezzük majd a mestert, ha olyan kérdés van, amire ő tud válaszolni. Köszönöm szépen mindenkinek, azt hiszem nagyon különleges pillanatokban lehetett részünk, és remélem mindenki viszi tovább majd a szívében mindazt a kedves üzenetet, amit a mestertől kaptunk. Úgyhogy én is köszönöm szépen nektek, hogy lehetővé tettétek ezt a találkozást, és ezáltal a mester is tovább élhet bennünk is, a szívünkben is, és a jövőjében is, mert sok terve van még, erről majd mesélek még nektek. Szép napot mindenkinek, sziasztok!